A tavalyi járványhelyzet egy bezártságra szorított minket, és ez arra késztetett, hogy átgondoljam egy kicsit, hogy mivel is foglalkoztam én az utóbbi időben, hiszen a szűkebb környezetem tudja, hogy mivel telnek az alkotói napjaim, de igazából ők sincsenek tisztában azzal, hogy miben is rejlik az én szakmám. Nem csak, hogy a nagy közönség nem ismeri, hanem igazából a szakma sem ismeri ezt a területet. Hiszen ez nem a jelmeztervezés, amivel én foglalkozom, viszont a jelmeztervezőkkel nagyon szoros kapcsolatban állok. Viszont az én munkám az ő nevük mögött láthatatlanná válik, vagy láthatatlan marad. Amit én csinálok, azt magyarul úgy mondjuk, hogy textil öregítés. Hát ez még mindig nem igazán egy megfogható az embereknek, hogy jó, hát de mit takar ez. Igazából ez egy olyan alkotói tevékenység, mondjuk a sminkhez tudnám hasonlítani, tehát ahogy a sminkesek, a make-up artistok öregítenek egy-egy figurát, egy arcot, 3 évvel öregebbé teszik, 10 évvel, 50 évvel öregebbé teszik, ugye ennek most van egy tévéműsora is. Ugye én ugyanezt teszem a ruhákkal, az öltözetekkel, amik színpadra kerülnek, vagy filmes környezetbe kerülnek. Ez az egyik dolog, tehát ez az öregítésnek az egyik fajtája. A másik nagyon fontos, hogy a jelenethez igazodva, a történetet, a cselekményt, a narratívát követve viszem rá azokat az effekteket, az öltözetekre, jelmezekre, segítem a szereplőt, a színészt abban, hogy megformálja a karaktert. Ezek nélkül az öltözetek, a jelmezek, a látvány igazából nem lehet autentikus, nem lehet hiteles. És hát közel most már 2006 óta foglalkozom ezzel a tevékenységgel. Filmes munkával kezdtem. Később kerestek meg színházi szakemberek, hogy a színpadon pontosan ugyanúgy szükség van ezekre az effektekre. De nem szűkíteném le igazából csak a textil öregítésre ezt a tevékenységet, amit én csinálok. Ez egy tévhit, hogy csak textil öregítéssel, csak roncsolással, vagy úgymond, mondta egyik kedves ismerősöm, egy rendező, hogy ja, hát te koszolsz. Hát nem, ez nem koszolás igazából, amit én végzek, mert a szereplők, a színészek nem lesznek ettől koszosak, sőt, nagyon illatos ruhákat igyekszem nekik visszaadni, tehát hiába viszek rá olyan effekteket, nem lesznek ők ettől bekoszolódva, de kétségtelen hozzátartozik a figurához és a figura megformálásához. A színészek konkrétan szeretik is, hogyha autentikus a kosztüm, mert segíti a karakterformálásban őket. Mondjuk mondok egy példát, egy filmes példát, például a Noé című filmbe, a Russell Crowe a forgatás ideje alatt nem fürdött le, mert hogy akkor érezte úgy, hogy ő akkor tudja hozni a karakternek a szerepét, hogyha ő tényleg azokat a körülményeket éli meg a hétköznapokban is, vagy a forgatási szünetekben, vagy az éjszakákon át, ami egyébként a Noé szerepéhez hozzátartozik, tehát hogyha ott abban a környezetben ott nem volt lehetőség tisztálkodásra, akkor ő nem tisztálkodott, és akkor sokkal hitelesebben tudta eljátszani azt a figurát. Na most ugyanezt adom én meg a jelmeznek, de mint az előbb említettem, nem csak textil öregítésből áll az én munkám, hanem én 4 féle olyan területre osztanám ezt a szakmát, mondjuk úgy, ami áll egyszer a textilfestésből, ami, hát mondhatni, hogy jó, hát egy kelmefestő, de hát ez nem így van. Nagyon sok színpadi darabban konkrétan csak a színekkel játszik mind a rendező, mind
a látványtervező, díszlettervező, és itt nyilván a jelmezesnek is ezt kell követnie. Tehát például említhetném a Falu Rossa című darabot, ahol az egész látvány Mohácsi János tervezte, és Remete Kriszta volt a jelmeztervezője ennek a darabnak. Az egész látvány egy szép jaszínű öreg fotónak a hatását kellett, hogy keltse. Tehát az összes jelmezt ebben a koncepcióban kellett végig gondolnom, vagy mondjuk az Állami Áruház című darab, ami bemutatásra került egy vagy két évvel ezelőtt, ott Horváth Jenny volt a jelmeztervező, ugye az Állami Áruház egy nagyon mondjuk így gicses látványt kellett, hogy nyújtson, tehát az összes jelmez rózsaszínben úszott, nyilván ezt is ebbe is ugye alkalmazkodnom kellett a látványtervező világához. A velencei kalmárokban, amikor szintén csak a festéssel alakultak a jelmezek, ez még a Nemzeti Színháznak egy darabja volt. Tehát a festés nem annyira, ezt most nem úgy kell érteni, hogy én vagyok a Izabella utcai kelmefestő, hanem nem, ez nagyon szorosan hozzátartozik a szakma tudásához, vagy a szakma műveléséhez pontosabban, hogy a jelmezeknek megtalálják a színüket. Tehát egyszer áll a textilfestésből, ami azért egy nagyon komoly szakmai tudást igényel, ismerni kell az anyagokat, azok összetételét, viselkedésüket, stb. Színezhetőségüket. De a másik része, ugye tényleg egy nagy része a maga a textilöregítés, amikor egy-egy jelenethez öregít az ember jelmez, de ezt úgy kell elképzelni, hogy ha mondjuk egy olyan jelenet van, hogy egy kutyák szétmarcangolták a főszereplőt, akkor nyilván nem a főszereplőt fogjuk kitenni ennek a történésnek, hanem a textilöregítőnek kell olyan gesztusokat, olyan jeleket ejteni a ruhán, ami arra utal, hogy itt valami történt, egy történet. Tehát elősegítek megérteni a közönségnek. Akkor áll tulajdonképpen a mintatervezésből. Nagyon sokszor, és itt a kiállításon is az egyik szekció arról szól, hogy milyen mintákat vagyok képes tervezni egy-egy jelmeztervezői kérésre. Dolgoztam a Herkules című filmben, amit Magyarországon forgattak, ott kifejezetten csak mintatervezőként alkalmaztak engem, tehát ott nem is textilöregítő voltam, hanem mintatervező. A szereplőknek a görög mintavilágot kellett, hogy bemutassam, közvetítsem, itt a kiállításon látható is ebből egy pár panel, hogy bemutassam, hogy miből is áll ez a része a munkának. Ezt is nagyon szeretem, amikor ilyennel bíznak meg, és egy picit felüdülés is, hogy ezek között, a technikák között az ember változtathatja, váltakozva kap megbízásokat, mert picit mindig meg is újul ezáltal. És a negyedik pedig az összes olyan kreatív kivitelezés, kreatív ötlet, amikor tőlem várnak valami megoldást, legyen az egy ékszerkészítése, egy fejdísz, egy kabát átalakítás, például ami a meghívón szereplő egy kabát, Pető Kata volt a jelmeztervezője annak a darabnak, a Haramiák című darabnak, amit a Budaörsi Színházba mutattak be. És ott a Katának az volt a kérése, hogy ez egy nagyon megmunkált kabát legyen egy kicsit olyan, mint a Karib-tenger kalózaiba a főszereplőnek a ruhája, tehát hogy legyen rajta azért nagyon sok minden. Viszont ehhez kaptam egy 50-es évekbeli rendőrkabátot, amit a láncfűrésre nagyon vitt, tehát konkrétan egy jelet nem tudtam rajta ollóval késsel ejteni, mert annyira masszív erőszövetből készült, tehát itt például kreatívan meg kellett oldanom azt, hogy egy társítom olyan anyaggal, ami viszont könnyen megmunkálható, és ezekre applikáltam olyan anyagokat, amivel végül is el tudtam érni azt a hatást, amit amit látványba a jelmeztervező megkívánt. Tehát ez az a négy terület, tehát a festés, öregítés, mintatervezés és kreatív megoldások, anyagmanipulációk,
amiből ez a szakma áll. Ez a tárlat remélem, hogy a járványhelyzet miatt meg fog tudni nyílni, és taktilisan is meg lehet majd tapasztalni ezeket a ruhákat. Tehát én kérem a látogatókat, hogy figyeljék majd az online oldalakon a változást, hogy mikor látogatható a kiállítás, és hát szeretném, hogyha a szöveges anyagot végigolvasva, végigvezetem őket, mint egy ilyen szamárvezetővel a kiállításon, mindig leírom, hogy éppen mit kell nézni, vagy mi az, amit meg kell, hogy lássanak ezekben a ruhákban. Természetesen ezek a ruhák jelmeztervezői munkák, tehát a formavilág, a forma az nyilván őket dicséri. Próbáltam, ugye 15 éve csinálom ezt a munkát, szűkítve néhány olyan darabot bemutatni, ami ezt a változatos szakmát így elsőre bemutatja a közönségnek, és nyilván számtalan aspektusból lehetne még ezt megközelíteni, remélem, hogy lesz is arra lehetőségem, hogy mindig egy-egy területnek a szépségét és egy-egy szakmai megoldásnak a szépségét különböző tematikus kiállításokon megmutassam. Ez most egy ilyen bevezető, egy ízelítő, egyáltalán, hogy a nézőközönség lássa, értse, hogy ilyen van, hogy ilyen létezik, hogy amit lát a vásznon, az nem igazából a cselekmény során összeszedett effekt, hanem rengeteg speciális anyag és szín van fölvíve arra a látványra, hogy az tényleg őket a cselekményen keresztül végigvezesse. Úgyhogy szeretném, hogyha minél többen ezt az anyagot megtekintenék, és remélem, hogy világosan érthetően rá tudtam világítani ennek a szakmának a szépségére, és egy picit talán megismerik jobban a kiállításon keresztül.